Jó napot, szép napot, sziasztok! A fűsjelzők elhelyezését már megbeszéltük. Most, hogy már a helyén van a készülék, mert ilyen előrelátók voltunk, gondoskodtunk saját életvédelmünkről, szeretteink életének a védelméről, jön a kérdés, hogy és ezzel valamit kell még csinálni később. Nagyon kevés feladatunk van, minden hónapban egyszer tesztelnünk kell a készüléket, a tesztelés teljesen egyszerű. A magatok védelme érdekében ne álljatok létrára, ne 4 lábú széken vagy 3 lábú széken imbolyogva nyomjátok meg a tesztgombot, hanem egy seprűnyéllel minden hónapban egyszer röviden megnyomjátok. Ez a fényes hangjelzés jelezni fogja a készülék üzembe-képes. Ha hallgat, csend van, akkor sajnos cserére szorul. Mivel ezzel még a teendő, van-e karbantartási igény, szoktátok kérdezni, van. 3 havonta egy porszívóval egy 360 fokos kört varázsoljunk. Természetesen a porszívó legyen bekapcsolva, ezzel tudjuk megoldani, hogy a karimájára, a készülék karimájára lerakódott, esetlegesen lerakódott porszemcséket, porcicákat, artista porcicákat onnan el tudjuk távolítani. Röviden ennyi, sziasztok!